Köszöntöm Vanó András urat, Galgahévíz polgármesterét. Jó napot kívánok! Jó napot kívánok! Polgármester úr, Galgahévíznek impozáns történelmi gyökerei vannak. Galgahévízről az első írásos emlék 1214-ből datálódik, éppen 800 évvel ezelőttről. Milyen módon tervezik megünnepelni ezt a jeles évfordulót? Hát pontosan azért, mert jeles évfordulóhoz érkeztünk, ez a 800 év, ez úgy gondolom, hogy olyan méltóságot ad a falunak, amit érdemes és nagyon fontos, hogy bemutassunk és kihasználjunk és megünnepeljünk. Az évforduló maga a falu ünnep keretén belül lesz megtartva, nyilvánvalóan nagyon sok előkészülettel és teendőkkel még előtte, ugyanis az iskolások, óvodások már most készülődnek arra, hogy azon a jeles napon be tudják mutatni történelmüket, óvoda és iskolás történelmet. Az 1214-től felelevenítjük, hogy a falu hogyan alakult ki, mi módon érte el azt a szintet, amin a mai napig tart. A falu ünnep keretében pedig, mint a galgamenti települések, és ahogy a neve is hozza, a galgamenti települések lesznek meghívva vendégül. Ők fognak bemutatkozni velünk együtt, mint Galgamente, és ehhez csatlakozik még a szomszédos Hévíz György, hiszen valahogy a nevében benne van az, hogy Hévíz, és úgy gondoltuk, hogy ne maradjon ki. Készülünk nagyon sok kiállítással, történelmi könyvkiadással, készülünk baráti kapcsolatkönyvkiadással Kikindával. Megpróbáljuk bemutatni azt, hogy ténylegesen milyen mesterségek voltak, népi mesterségek, hogyan alakult ki maga a falu szerkezete. Az ünnep alatt lesznek az ifjúságaink, akik a hagyományőrző táncokon kívül egy színdarabot fognak, színjátékot fognak bemutatni, annak is elkezdődtek a próbái. Úgy gondolom, hogy ez egy szombati napnak igazán a becses nagy eseménye lesz, és ugye nem zárjuk ma kivételesen ebben az évben szombaton a falunapot, és megvárjuk a vasárnapot a falunappal és a sporttevékenységekkel, és az ottani vasárnapi este lesz a záró ünnepe a falu ünnepünknek. Úgyhogy minden olyan jellegű dolgot előveszünk, ami a faluba történés volt, és várhatóan történés is lesz. A közösség ilyet, a hagyományőrzés is nagyon fontos a település számára. Ezt mutatja az is, hogy például születi bált rendeznek, felelevenítették a Tiszta udvar rendesház tradíciót versenyformájában. Milyen visszajelzések érkeztek ezekkel a programokkal kapcsolatban? Hát amikor a Tiszta udvar rendesházat elindítottuk, ugye, az volt a feltett szándék, hogy csatlakozzunk a Virágos Magyarország mozgalomhoz. Ez ebben az évben meg is fog történni, újra pályáztatni fogjuk a falut, és nyilvánvalóan minden évben szeretnénk, hogyha ez a Tiszta udvar rendesház a maga nemébe a faluba is folyamatossá válna, és megújulnának azok a porták, amik amúgy sem mondható Galgahévízről, hogy nem tartják rendbe a portájukat, de hát minden szekére fér még egy pici, úgyhogy úgy gondoljuk, hogy lehet még rajta javítani. A visszajelzések nagyon jó. Akik ugye nyertek már ezen a pályázaton, azok örültek annak, hogy az ő portájuk ki lett emelve. Valószínű, hogy arra fogják a nyereményt és minden egyebet felhasználni, hogy a környezetük az szebbé legyen, és hát meg lesz hirdetve az idén is, úgyhogy várjuk további jelenkezőket. Az idei 13 után gondolom, hogy sokkal több lesz, és ugye csatlakozik hozzá még az Ökölfaluból is egy-két olyan porta, aki már készen van a területével. A születi felvonulások, hát nem is tudom, hogy mióta vannak, de mióta én legény vagy fiatal ember voltam, azóta én folyamatosan részt veszek bennük. Mindig nagyon örülnek a hévízék a születi felvonulásnak. Ugye elindult egy tendencia, hogy szombaton kéne ezt csinálni, mert hát a vasárnap és a bál. És ez a váltás úgy látom, hogy nagyon jó volt, hogy szombaton kulturális műsort adunk egy bállal, és vasárnap kimondottan van a felvonulás, ahová meghívjuk a vendégeinket, külsősöket, és ténylegesen egy színvonalas felvonulást tudunk végrehajtani Galgahévízen, nem beszélve arról, hogy más településeknek a hagyományait is be tudjuk mutatni. Galgahévízen mintegy 2500-an élnek jelenleg. Mi a fő kenyérkereseti forrásuk? Hát a galgahévízi emberek javarésze még mindig mezőgazdasággal foglalkozik. Nyilvánvalóan az őstermelés és a magánvállalkozók a mezőgazdaságban viszik a prímet.
Sokan járnak be Pestre, nagyon sokan el tudnak helyezkedni azért most már a környékünkön, a Borst, Szoni és a különböző településeken ezekbe a gyárakba. Ezen kívül ugye azért van két szövetkezetünk, az egyik a faluszövetkezet, az általános faluszövetkezet, a másik pedig az ökoszövetkezet, ami ugyan kint van a külterületünkön, de mint maga szövetkezet az belterületé, és a mellette lévő ökofalu is belterületé lett most már nyilvánítva. Ugye több mint egy évtizedek kezdeményezték az ökofalu létesítését. Ön szerint mennyire váltotta be a hozzáfűzött reményeket? Hát az elsődleges remények nem biztos, hogy megvalósultak idáig, de nagyon szépen elkezdtek fejlődni, tehát most már vannak kint lakók, társasházi lakók, magántulajdonban lévő területeken építkeznek, fiatalok jönnek családdal, akik úgy mondhatom, hogy teljesen beilleszkednek most már a falu életébe, tehát mindenféle programban részt vesznek, és ez elmondható az egyházközösségtől a kulturális programokon keresztül óvoda és iskolával kapcsolatosan is. Én úgy gondolom, hogy szépen lassan azon a területen, ahol ők elkezdték a maguk kis életét, tehát abba a kis szegmensbe gyönyörűen kezdenek beilleszkedni, hát bízom benne, hogy fejlődni fog, és hát lehetőség szerint mindent el tudunk követni azért, hogy ez így is legyen. Említette a fiatalokat. Egyébként mennyire lehet, és mennyire, milyen minőségben lehet megtartani helyben a fiatalokat? Hát ez a Budapest közelség és ez a közép-magyarországi régiónak ugye van egy ilyen nagyon rossz tendenciája, hogy elszívjuk a fiatalokat, mert hát csak ott lehet dolgozni Budapesten, mert csak ott lehet szórakozni Budapesten. Én általában a fiataloknak ezt mondom, hogy tényleg ez így van. Tehát a nagy lehetőségek ott vannak, de soha nem felejtsék el, hogy nyugodt körülmények között pihenni, és otthon lenni, itthon lehet, és nem olyan nagy távolság azért Galgahévíz, hogy ne lehessen elmenni szórakozni, vagy éppenséggel munka lehetőség után nézni, és a fővárosba dolgozni, de a fiatalok maradnak, tehát mondani nem lehet azt, hogy kimondottan elvándorlás van, inkább hát ugye a párjukat megtalálják, máshol telepszenek le, vagy éppenséggel a fővárosba vesznek lakást, mert közelebb, de hazajárnak ott, otthon vannak, és azért a közösséggel mindig együtt vannak. A tervekben az viszont szerepel, hogy elindítanánk, pontosan azért, mert elég jó ifjúsági közösségünk van, elindítanánk egy ilyen ifjúsági tagozatot, mondhatnánk, akik ki fogják találni a maguk módja szerint, hogy mit szeretnének csinálni, és milyen lehetőséget tudnak magukra, vagy nekünk feladni feladatként, hogy segítsük hozzá őket, és hogy itt tudják tartani a fiatalokat, együtt tudjanak maradni. Az első ilyen lehetőség az, hogy mindenféleképpen megpróbálunk nekik egy különálló olyan helyiséget biztosítani, mint egy ifjúsági klub, hogy elkezdjék ezt a tevékenységet, és hát ugye azokat a fiatalokat kiemelve, akik majd ezt vezetni fogják, mert azért mi nem nagyon szeretnénk ebbe beleszólni, kiemelni, és akkor szerveződjenek meg úgy, hogy a közösség hasznára válhassanak. A terveknél maradva, polgármester, milyen elképzelései vannak önnek a település fejlesztésével kapcsolatban, és ezek milyen forrásból valósulhatnak meg? Hát ugye Galgahévíz azért azok közé, a szerencsés községek közé tartozik, akik gazdaságilag egészen jó állnak. Nem volt hiteltartozások, nem kellett konszolidálni, és mégis fejlődtek, tehát azért a gazdasága megfelelő volt. Az utóbbi években az Észak-Kelet-Pest megyei líder, az MVH által azért elég sok pályázaton tudtunk nyerni. Így megújult ugye a főterünk egy része, parkolónk lett, meg lett a művelődési házunk külső renoválása, aztán megnyertük az egyházközösségnek ugye ugyanígy egy 28 millió forintos pályázatot, ezzel már látszik, hogy elkezdtünk ősszel dolgozni, a süveg már fönt van. Tényleg, mi lesz a következő lépés? Tehát ugye a süveget szeptemberben helyezték fel, az új torony süveget egy szép ünnepség keretében egyébként, bár picit a szél közben szólt, de utána sikerült feltenni az esti órákban az új torony süveget. Mi lesz a következő ütem? Hogyan lehet még szépíteni a templomot? Hát ugye közbeszerzés alatt van a második ütem, ez a külső homlokzat teljes megújulása lesz, ablakokkal, párkányokkal és minden egyébben, vissza fogja nyerni azt a régi barokk stílusát, ami eredetileg volt. Igazándiból még színösszeállítással és ezekkel nem tudtunk foglalkozni, nem is nagyon szeretnénk mi, ugyanis hát az a mi emlékhivatal is bele fog ebbe szólni, de ez a következő lépés, úgyhogy bízom benne, hogy mire a 800 éves évforduló van és a falu ünnep, hogy ő is teljesen megújul, és ott a főtér közelébe, ahol egy másik pályázatot is sikerült elnyernünk, és
és a főtérünk, tehát a Götz tér megújul, fedett szabadtéri színpadunk lesz vízes blokkal, és ott fog elkészülni a helyi piac is, ami azért lehetőséget biztosít az őstermelőknek, a biotermelőknek és ezeknek is, hogy ki tudjanak oda menni, értékesíteni tudják, be tudják mutatni mindazt, amit te ugye Galgahévízen termelnek, és esetleg még kereseti forrást is tudnak belőle hasznosítani. Úgy tudom, hogy a gyerekekre is gondolnak, és lesz egy ilyen típusú fejlesztés is Galgahévízen. Így van, sikerült egy másik pályázaton elnyerni egy játszótér megalkotását, tehát egy uniós játszóteret fogunk elkészíteni az iskola fölötti Rákóczi udvarunkon, ami ugyan különálló telekrészként működik az önkormányzat tulajdonába, de nyilvánvalóan összekapcsoljuk az iskolával, hogy a napközi és egyéb olyan tevékenységek mellett ők tudják használni, és ugyanúgy a falu lakosai részére és gyerekei részére is biztosított lesz egy kulturált játszótér. És azt hiszem, hogy a focisták is örülhetnek. Hát nem maradnak ki a szórásból semmiféleképpen. Ugye a tavalyi évben ünnepeltük az évfordulójukat, és pontosan ezért próbáltunk oda is egy pályázati lehetőséget megnyerni, sikerült. Az öltöző teljesen fel fog újulni, ki fog bővülni úgy a vendég, mint a hazai öltöző, bírói öltöző, és kap egy magas tetőszerkezetet az épület, hogy akár egy klubhelyiség, vagy még plusz vendégöltöző, vagy bárminek hasznosítani lehessen, és mellette természetesen megújul a pálya és a pálya környezete is, ez pedig a TEO pályázati lehetőségen keresztül próbáljuk egy előminősített pályázatba beadni. Pest megyében, Közép-Magyarországon csak funkcionális lehet a sportpályák mellett építeni, tehát nagy vágyakat nem lehet teljesíteni, de szeretnénk felújítani a labdafogó hálót, a világítás korszerűsítést és minden egyebet, ami ebbe a funkcionális részbe belefér. Galgahévízen meghatározza a sportját, és itt a focisták, mert gondolhatunk a kézilabdázókra, pingpongversenyt rendeznek ugye minden egyes évben. Visszatérve a labdarúgásra, a két csapat, ugye a megyei másodosztályban szerető felnőtt csapat és az U21-esekkel kapcsolatban milyen elvárásokat fogalmaznak meg? Hát nem csekély elvárások vannak, ugye az U21-es csapattal kezdeném, hát ők a bajnokságban eddig jó szerepeltek, az első helyen vannak, bízunk benne, hogy maradnak is ugye a második fordulónál is ilyen pozícióba. A felnőtt csapatunk most már kezd összeállni, és igazándiból mentálisan úgy felkészülten tudnak menni pályára, hogy tudják, hogy miért vannak fönt, és hogy nem azért vagyunk, hogy esetleg egymást nem biztatva, hanem a játékot úgy le, nem is tudom, tudva, mit szöltek, letudva fölmegyek és lejátszom, és nem figyelek egymásra, tehát összekészülten próbálnak. Ez azért is sikeredett, mert ugye egy nagyon jó edző van, aki tulajdonképpen a korosztályból jött ki, ő kezdett el az U21-esekkel például foglalkozni, és nagyon hallgatnak rá a felnőtt csapattársak is, és jó edzések tartása mellett ugye nyilvánvalóan egy felkészültebb csapat jobban tud teljesíteni. Hát ez azért meglátszott már az első fordulóba is, mert azért igencsak a végén kullogtunk, és a tizedik helyre sikerült följönnünk a bajnokság félidejére. Bízom benne, hogy a tavaszi forduló is hasonló lesz, és legalább ezt a helyet meg fogják tartani, de hát az edzővel való beszélgetés és a sportolókkal való beszélgetés egy kicsit szeretnének előbbre jutni, ha nem is dobogósak, de azért megmutatni, hogy igenis érdemesek arra, hogy pályán lehessenek, és próbálnak a szurkolóknak is eleget tenni. De nem csak ők vannak. Tehát a tavalyi évben ezt hagytuk mi már eddig, hogy a Bozsik programba bekapcsolódjunk, ez tavaly sikeredett, úgyhogy most már elmondhatom, hogy U7, U9, U11 és U13-as csapatok is vannak, tehát az óvodától egészen az általános iskola felső tagozatáig elkezdtük a felkészítést a labdarúgással kapcsolatosan, és ugyanúgy szeretnénk, hogyha az edzők, segítők ugye elvégeznék mindazokat a tanfolyamokat, amikkel el tudják majd a feladatukat végezni, úgyhogy hogy most már nem csak ifi és felnőtt csapat van, hanem ugye kapcsolódik hozzá a kis labdarúgók is. Tavaly ősszel még sportbát is rendeztek a focisták támogatására.
Így van, ez is egy tradíció, minden évben megrendezték eddig is. Szeretnénk is ezt folytatni, bízom benne, hogy a szponzorok egyre jobban oda fognak erre figyelni, és oda fognak állni mellénk, mert azért nem rossz bevétellel rendelkezik egy ilyen sportbál, és hogyha ezt vissza tudjuk forgatni a sportolóknak a játék javítása, vagy akár a környezet javítása mellé, akkor szerintem ez további folyamatot, felkészülést is biztosít számukra. A Kodály Zoltán Művelődési Házban Galgahévízen számos program közül válogathatnak az érdeklődők, például táncot is tanulhatnak, és a kisbetyár táncosok szép sikereket érnek el. Így van, akiről beszéltem az imént, tehát az az ifjúsági közösség, aki most kialakult és felnőtt az általános iskolából, és már a 8. után is visszajárnak táncolni és együtt vannak. Tehát ők folyamatos részvevőek a métatáboroknak, a környező településeknek az ünnepein, de a métatáborokon most már azért dobogós helyeket hoznak el, úgyhogy nagyon ügyesek és egy nagyon összetartó kis közösség, ami köszönhető ugye a két néptánctanárnak is, akik szívüket, lelküket beletéve teszik oda ezt a munkához, hogy azért ezek a gyerekek sikereket érjenek el. És nem csak a fiatalok vannak ilyen szerencsés helyzetben, mert ugye néptáncon kívül még van a modern tánc, és vannak még zumbák, és vannak még programok, úgyhogy néha a Darnyik Ágnes Művelődési Ház szervező és vezető már azon gondolkodik, hogy Istenem, melyik napokra mit, hogyan tegyünk át, hogy jusson mindenkinek hely elvégezni ezt a tevékenységet, amit szeretnének. És most elindul például a nyugdíjasoknál a kézműves szakkör. Tehát ugye a 800 évhez kapcsolódóan nekünk van egy hagyatékunk, a Száraz Ruzika nénéi féle hagyaték, aki Galgahévíznek egy nagyon híres, és a környéknek is egy nagyon híres trukkoló művésze volt, aki ugye beütötte azokat a bizonyos virágmintákat zsebkendőkbe, blúzokba és egyéb helyekre, és gyönyörűen hímzett. Úgy néz ki, hogy a családdal sikerül az a megállapodás, hogy a tájházunkra el fogjuk tudni helyezni a teljes hagyatékot, és mint külön kiállítás megtekinthető lesz folyamatosan. Úgyhogy ebből az alkalomból ugye elindítottuk a nyugdíjasokkal, hogy akkor legyen egy trukkoló szakkör, hímző szakkör, és kezdjenek ők is eldolgozni, tehát azért ők is mutassák meg, hogy nem múlt még ezzel Hévízen az asszonyokból, hogy ők tudnak bizonyos kézi munkával is foglalkozni. Polgármester, engedjem meg még egy kérdés. Részben személyes jellegű. Indul az őszi polgármesteri választáson? Igen. Mi a célja? Hát a cél folytatni azt, amit elkezdtünk, tehát nyilvánvalóan egy vágányra beálltunk, és szeretnénk azt, hogyha ezek a beruházások és minden olyan, ami eddig ilyen tervezés volt, meg lenne. Folyamatosan a közösségek építését, összekovácsolását mindenféleképpen szem előtt tartja a képviselőtársaim is, és jó magam is, és nyilvánvalóan szeretnénk még nagyon sok olyan dolgot elkészíteni, megvalósítani a faluba, amik még azért elmaradnak, mert ahhoz képest, hogy Galgahévíz igencsak jeleskedik most ezekben az években beruházásokkal, de azért lesz most már az útjainkkal is probléma, minden évben kell azért a vízelvezetések és egyebek. Szeretnénk megtartani az intézményeknél a zavartalan működést, és hát minden egyéb olyan dolgot, ami legyen. Szeretnénk a vállalkozókat bekapcsolni abba a tevékenységbe, amit mi végzünk a líderen keresztül, még jobban kimutatni feléjük azt, hogy mit szeretne, ugye akár a Vidékfejlesztési Minisztérium, bárki a segítségükre lenni, milyen pályázatokat lehet nyerni. Éppen ezért próbálkozunk azzal is, hogy a megújult líderirodával közösen úgy dolgozni, hogy a kapcsolattartás és minden információ kikerüljön ezekhez a vállalkozókhoz, hát és még számtalan sorolni való teendőnk van, és úgy gondolom, hogy a képviselőtársaim támogatásával, mert hát már azért beszélgetünk erről, ők is szívesen végzik továbbra is ezt a feladatot, amit eddig felvállaltak és tettek a községért, és hát igen, úgy néz ki, hogy a stáb, a csapat az így, ahogy eddig működött a 4 évben, szeretne tovább menni, és szeretné, hogyha elnyerni újra a galgahévíziek bizalmát, és ha eddig tudtunk bizonyítani, akkor bízunk benne, hogy minket fognak választani, és mi megbízunk abban, hogy eleget tudunk tenni a következő ciklusba is részükre. Polgármester úr, köszönöm szépen a beszélgetést. Én is nagyon köszönöm a meghívást.